próbálom valamilyen szinten megóvni a Facebooktól, az internettől, majd ott rászakad ez az egész, és nincs fölötte kontroll. Ezt értsük alatta. Ne azt értsük alatta, hogy egy bicikli belsőben nőjön föl a gyerek. A másik dolog pedig mindennek megvan az ideje véleményem szerint. Az anyának van egy elképesztő szerepe. Itt nagyon sokat támadták a honvédséget, hogy a honvédség mennyit árt a fiataloknak, mert megalázza, meg nem tudom, mit csinál velük. A bölcsöde, hölgyeim és uraim, a bölcsöde. Attól nagyobb trauma nem létezik. Hát azt a gyereket az anyjától elszakítani nem lehet. Megvannak a személyiség fejlődésének az alappillérei, az anyatejnek óriási szerepe van. Az anyatej. Az anyatej az elképesztő mennyiségű antibiotikumot tartalmaz. Hogyha be van gyulladva a szeme, anyatejet kell bele csöppenteni. Ha bőr problémája van, anyatejet kell rá csöppenteni. Az anyatej old meg mindent. De az anyával való kapcsolatot is jelenti. 2 éves korig legalább. Megadja az immunrendszerét, és ad egy testi érintkezést, amitől szerintem lelkileg nagyon meg tud erősödni. Tehát vannak bizonyos lélektani folyamatok, és itt a káros eltérésekről beszélek, és ezt értsük jól, és hogyha ezt nem hangsúlyoztam ki eléggé, akkor hibát követtem el. Egyébként a hölgynek teljesen igaza van, fontosak a kulturális eltérések, de mindennek megvan a maga ideje. Amikor én ezt beviszem, hiszen én is ezt teszem, és ezzel indult a beszélgetés, hogy belenéztem a távcsőbe, de ahhoz már azért kell egy érettebb személyiség. Az érett személyiséget egyébként az mutatja, hogy mennyire tudok kijönni a saját komfortzónámból. Minél érettebb egy személyiség, annál inkább el tudok távolodni szellemileg, politikailag, át tudok menni egy másik szurkolótáborral, kapcsolatot tudok teremteni, és a többi, és a többi. Ez fontos egy gyermek életében. A negatív, drasztikus hatásoktól kell nekünk valamilyen szinten megóvni. Ott annak kegyetlen következményei vannak.